Delport killed the shit. Megint egy nap, mikor foghatom én a fejem. Megint egy nap, mikor elfordultál Istenem. Azóta kérdezem, miért pont velem. Mondd merre vagy apukám, remélem jó helyen. Egy olyan helyen, hová nem ér el a kezem. Olyan helyen, hol nem lehetsz már velem. Hol az angyalok vigyázzák már hozzám odat. Tudom, még itt voltál, hibáztam ám sokat. Azóta porosak a könyvek a polcon. Már nincsen aki rajtam morogjon ki. Éjjelben nyitna és azt mondaná jó ég. Nincs akihez forduljak egy biztató szóért. Lehet elmentél, de egyedül nem maradtál. Tudom, édesanyám odafent rád talált, és ide én is odaérek egyszer, addig ez a dal segítne veszel. Édesanyám, te is beálltál a sorba. Emlékszem, azt mondtad, nem mész el soha. Hová lett az ígéret, nem fakulnak a képek. Emlékszem rád anyukám, ameddig csak élek. Mert mellettem voltál, mikor mindenki más elfordult. Te voltál az, ki miatt az életem megfordult. Nélküled tudom, én sem lennék sehol. Még emlékszem akkor, mikor üres volt a peron. Mennyit mentünk, de sose hagytál minket. Futnak az emlékek, vannak jók és szépek. Fáj, mikor rájövök, a múltról beszélek. Mert rá kellett jöjjek, nem vagytok csak képek. Akármit csinálok, nem fogjátok a kezem. Addig még itt vagyok, mindezt lenyelem. Remélem most lesztek, ha lehúnyom a szemem. Ja, lehúnyom a szemem.